És az Úr azt mondja, a három létrát kell megmásztatok. Az első létra 12 fokú. Jó, a létrának vannak különböző hogy létrünk, és ugye azok a fokai. Mik ezek? A tudás létrája. Tehát minél többet kell tudni ahhoz, hogy tetszik, hogyan mondjam, tessék a Jóistennek, meg a szüleinknek is, meg a tanítóknak, tanároknak is. Tehát minél többet megtanulni, de az Istenről is kell tanulni, tehát ugye a hit igazságokat kell, a hittan kell szépen megtanulni. Kérdezek néhány kérdést, hadd lássam a tudástokat. Kórusban lehet válaszolni. Hány Isten van? Egy Isten, hány személy? Kik azok? A három isteni személy közül hányadik személy jött le hozzám? Második! A fiú Isten. Tetszik kérte. Igen, hol született? Bet, nem kis puhalasó. Betlen. Igen. Ki volt az anyukája? Szűz Mária. Igen. Aztán akkor mi lett vele? Igen. Aztán mi lett vele? Feltámadt. Isten Jézus. Igen. Hát a második isteni személy. Ember Jézus. Igen. Isten is, ember is, mert kisbaba halva született, hol? Betlehembe. Igen. Tehát akkor Jézus ugye megmondja nekünk, hogy Maszatos Juci, Lekvár Peti, nektek a hittan meg kell tanulni. Tegye fel a kezét, aki jár hittanra. Remek, minden kész fönt van, puszi, puszi, jó szeretettel. Abba ne hagyj, kis dinnye, abba ne hagyj, jó? Tehát lelkesen, szívesen, nem azért, mert nem tudom, hogy csokit adnak, vagy cukrot adnak, az úgy nem jó. Mert akarok okos keresztény lenni. Jó? Akkor azt mondja a Jézus, hogy jó, jársz itt arra, tanulj is, nehogy bukdácsoljál, szüleidnek okoz örömöt. Második feladat, Maszatos Juci, Lekvár Peti, egy olyan létrán fölmenni, aminek 10 foka van. Mi a 10 a mi világunkban? Halljam! 10 parancsolat! Tudjátok, el tudnátok mondani? Uradat Istenedet imád, és csak neki szolgál. Második, Isten nevét hiába neve. Harmadik, Úr napját szenteld meg. Negyedik, atyádat és anyádat tiszteld. Ötödik, ne ölj. Hatodik, ne paráználkodj. Ne mezítelenkedjél, ne tisztál. Igen. Hetedik, ne lopj. Nyolcadik, ne hazudj, mások becsület, kárt ne tégy. Kilencedik, fele barátod, ne kíván. Tizedik, mások tudat, ne kíván. Na most itt egy picit meg kell állnunk, hogy azért ezeket a parancsokat jó megtartani, hát ti azért nagyon jó kis emberek lehettek, mert én azt hittem, hogy itt olyan zsibongó gyerekek vannak, aztán olyan aranyosak. És nagyon megszerettelek benneteket. Senkire nem kell rászólni, hú, nagyon jó. Úgyhogy örömmel van köztetek. Na, most akkor néhány példa. 10 parancsolatot hogy kell megtanulni? 10 vagy megtartani? Azt mondja például, hogy az Úr napját szenteld meg. Tehát ez a vasárnap. Imádkozni úgy is szoktál, csúnyán nem beszélsz, gondolom. Mondja a kicsim. Misére el kell menni, igen. Szent misére járok, elmegyek. De szívesen. Adva volt egy család, ahol édesapa olyan szigorú volt, hogy
ha a gyerek a játékát kint hagyta, és nem rakta el, akkor ő az apa összerakta, és föltette a szekrény tetejére, és akkor egy hónapig nem játszhatott le. Az volt a családban egy fiúcska, aki a család együtt ment misére. Tegye fel a kezét, akiknél anya, apa, gyerekek együtt mentek misére vasárnap. Ne az úgy, őszintén. Jó. Tegye fel a kezét az, akiknél otthon este anya, apa és gyerekek együtt imádkoznak. Ugye milyen kevesen. Próbáljátok összehozni, jó? Mondja, anya, te gyere, apa, együtt imádkozzunk. Úgy igazi szép az, igen. Na jó, figyelj. És akkor együtt szoktak misére menni, de apa azt mondta, hogy mi este megyünk, mert vendégek jönnek, de te menj a diák misére. Fölkelt a gyerek, diák mise 9 órakor, fölkelt a gyerek, úgy 7 óra körül, és eszébe jutott, hogy neki milyen nagyszerű játéka van, olyan vasút, amelyet távirányítással lehet ugye működésre hozni. Föl is öltözött, hogy nagyjából, és akkor előszedte és kirakta. Szóval akkor játszott le. Szóval akkor csak ránéz az órájára, és mondja, 10 perc múlva kezdődik. Most két választásom van, hogyha itt hagyom a játékot, és futok még odaérek, és nem kések el, és nem sértem meg a Jóisten. De akkor apát sértem meg, meg magamnak okozok kárt, mert hogy a játékot ugye ő teszi el, aztán hát nem néz rám jó szemmel. Én még nem játszhatok vele. Mit csináljak? Isten nem bántom meg. Fölugrott, fölvette az akolyát, rohant. Ott maradt a játék. Jött haza a miséről, játék el volt téve. Édesapja fogadja, azt mondja, mi volt ez, fiú? Ilyet nem szokták csinálni. Ott van, látod? Szekrény tetején. Egy hónap múlva. Apa, az volt a helyzet, hogy nekünk döntenem kellett. Annyira játszottam, hogy elnéztem az időt, és amikor láttam, hogy csak 10 perc van, akkor most azon morfodíroztam, hogy kit bántsak meg. Jóistent, vagy édesapát, vagy magamat. Úgy döntöttem, hogy Jóisten, nem bántom meg. Akkor édesapja adott neki egy picit, és azt mondta neki, hogy fiam, ez nagyszerű volt, 2 hét múlva már játszhatsz. Tehát az egy hónapból ugye felét elengedte. Tehát ilyen strand gyerekek, ugye, hát hibázik, de azért helyre hozza. Másik nagy család, néző gyerek, nagyon-nagyon meleg nyár, és akkor vendégek jönnek vasárnap reggel, unokatestvér, stb. Jaj, de jó, hogy jöttetek, menjünk strandra. Rendben, erre a nagy lány, aki kb. 8-os, most hányban kívánik 8-os? Kezét tudja tőle? Másik csoportban voltak. Ja, azok már nagyon, igen. 7-es, ők is. Jó, mert szóval ilyenféle nagy lányok, igen, nagy lány azt mondja, hogy édesapa, de hát mi se van 9-kor, nem vagy kislányom, most már ugye, indulom, mert hát ők azért jöttek vidékről, este megyünk misére. Jó, rendben. Hazajöttek a strandról, nagyon ebédeltek, és akkor apa azt mondja, mi van a zsebembe, meglepetés van a zsebembe, micsoda, a cirkuszjegy, hú de jó, mikor kezdődik, 5-kor. Erre a nagylány azt mondja, hogy de édesapa, hát misére is megyünk, mindig szoktunk együtt menni. Ugye, és akkor 5 órától nem fejeződik a cirkusz, legfeljebb 7-re. Igen, kislányom, de most az egyszer, hát mondja, édesapám, én nem megyek el cirkuszba, most rád fizesse. És erre elővette a kis spórolt pénzét, azt mondja, én kifizetem neked, édesapa, az én cirkuszi jegyemet, hogy rám fizess. Nagyon szomorú volt az apja, hogy hagyjad,
lány elment misére, ezek még elmentek cirkuszba, de nem hiszem, hogy ilyen nagy boldogsággal, mert a nagy lány strand maradt. Isten senkiért és semmiért nem akarta megbántani. Tehát értitek, hogy a szent misére járás milyen fontos dolog? Akkor történet, mondja, negyedik parancs, szülői szeretet, szülői szófogadás. Igen, apád, apádat és anyádat tisztelt. Most figyelj, nagyokkal is volt ilyen teszt. Mindenki figyelj ide. Kisfiam, kislányom. Mi van? Nem, mennyi most nem. Mi az, hogy nem? Hagyd abba a játékot ott az a számítógéppel, és gyere segíteni. Nem, most nem. Soha. Ez nem jó dolog. Vakációban elfáradtál már, vagy mi a bajod? Anyu, minden megtesz neked, meg apu, aztán te még ilyen vagy. Kisem, kislányom, igen, tessék. Már is. Te milyen vagy? Aranyos, kedves? Te tered, tessék vigyázni nagyon. Aztán... De jó, hogy itt vagy, arany kicsin. Neked nincs ilyen kicsin. Sere, te gyurcát sem kére is. Más nagyobb, nagyobb almát kapok, mint te. A durcásság, az ilyen gyereket nem lehet szeretni. Az mindig valamiért mérges, valamiért elvonul, utálatos. Te magad döntsd el, hogy te milyen vagy. Így az a ronda arc, akármilyen szép vagy, undok vagy, na. Tehát nincs durcáskodás, kedvesség. Lehet téged szeretni? Ne szólj semmit. Te magad döntsd el. Akkor azt mondja, hogy hát ugye az ötödik parancs, a szeretet parancsa, hogy jó szívűség és a többi, és tere hirtelenjében, mert biztos eszembe jut valami. Hogy hatodik parancs, légy tiszta életű. Mert ez azt jelenti, hogy nem ezítelenkedjél. Szent dolog a test, a fiú teste, a lány teste, Jóisten teremtette, és azt is ugye, hogy a születés azáltal történik, hogy édesanyja, édesapa testéből fakadunk, ez csodálatos, de ebben nem szabad játszani. Tehát nem mezítelenkedsz, aztán veszélsz ilyen ronda dolgokat. Egy történetet mondok el itt is, hogy igaz történet. 1900-as években Olaszországban járunk, és ott egy Nettuno faluban volt egy falu mellett két kis tanya. Tudjátok, mi a tanya? De egymáshoz elég közel, az egyikben lakott egy család, ahol 6 gyerek volt. Marika volt a legnagyobb, olyan 13 év körül, ugye az olasz lányok fejlettebbek már, mint itt van az északabbra lévők. És a többi testvérke pedig. A másikban pedig volt egy olyan család, ahol apa elváltak, és apa volt a fiúval. És a fiú nem nevelték, a Marika már volt elszáldozva, jártak rendszeresen misére, a fiú pedig, a Sanyi, az pedig nem törődött egyáltalán Istennel semmivel, csak az ösztönelmi. És akkor 6 gyereknek az édesapja meghalt barátságban. Képzeljétek el, hogy szegény anyuka nevelte a 6 gyereket, és akkor ő a szántott mindent csinált, Marika pedig vigyázott a kicsikre. Egyszer csak zörögtek Marikáék, már csak a Marika volt ott, még egy kicsi bal. A Sándor jött, és mondja, megfoltoznád az ingemet? Jó, tedd le, majd igen. És akkor a Sándor elkezdett erőszakoskodni, és azt akart, hogy mezítelenkedjenek. Erre Marika ellenállt.
abban a pillanatban szó sincs róla, menj innen! Anyja nem volt ott, ugye? De ez elkezdett erőszakoskodni, aztán Marikának a szájába betömött egy rongyot, hogy ne tudjon kiabálni, és akkor Marika erőszakot védekezett nagyon nagy erővel, karmolt, mart, mindent csinált, és ő még kezdte próbálni letépni a ruháját, de nem engedte, erre ő elővette egy ilyen nagy tört, amit szúrolni volt a katonáiknál, de már hozzás volt, és megszurkálta vagy 15-ször a hasát a szegény kislányt. Anya valamit észlelt, gyorsan felszaladt, és látta, hogy mi újság, a Sándor elmenekült, és akkor anya rögtön kórházba befogta a lovakat, és akkor a kis városkában, egyébként a városka volt, és akkor gyorsan bevitte a lányát, hát ott ugye a kislány ugye hol elájult, hol jobban lett, és az orvosok látták, hogy ez nagyon nagy baj, mert ugye közben beleket felszúrják, és ott az a sok bélsár, minden ugye mérgezés és a többi, és akkor közben mondja, már akkor kis kórházi ruhát adtak rá, és az anyukájának mondja, hogy én nem haragszok ám a Sándorra. Én nem haragszok. Mindig puszkált a ruhát magára, mint akkor, amikor azt csináltam. Aztán akkor megharagsz Marika, és akkor a Sándort meg elfogták, börtönbe zárták. Hát na olyan 16, nem tudom, hány éves ronda durva alak volt. Így vigyázzatok, hogy ne legyetek indokok, durvák, közönségesek. És akkor börtönben is makacs volt, undok, visszautasított minden, kabácsi akarta gyomtatni, mondtuk, menjön innen a fenébe, és a többi. És akkor egyszer álmot látott Sándor. Azt álmodta, hogy egy gyönyörű, virágos kertbe kerül, és ott megjelenik Marika gyönyörű légies szépségében, aki már akkor ugye mennyiszágban volt nyilván, és akkor egy gyönyörű virágcsokrot szedett a Marika, és oda vitte Sándorhoz, és azt mondta neki, hogy te neked majd velem kell együtt lenned a mennyiszágban. Ez olyan hatással volt Sándor, amikor fölébredt, hogy elkezdett gondolkozni, és megbánta azt, amit csinált, meggyónt, és olyan jól viselkedett a börtönben, hogy mindent csinált, úgyhogy valahogyan idősebb korában kijöhetett. Csak elment szerzetesnek, szakát növesztett, és akkor nagyon vezető életet élt, hát ugye nem pap volt ő, hanem dolgozó, istállókat tisztított, vécéket, minden, és akkor egyszer az örökké vezető fehérhajú ember elment Rómába, és akkor avatta a 12. Pius boldoggá a Marikát. És az első sorban ült ez a szegény, nyomorult ember, és akkor a pápa kihirdette, hogy boldoggá avatom, és akkor háromszor mondta, hogy boldog Goretti Mária, a nép pedig mondta, könyörög érettünk, és az első sorban volt egy asszony, aki zokogva mondta, hogy könyörög érettünk, ő volt Marika édesanyja, idős asszony már, és ott volt ez a fehérhajú szerzetes zokogva, ő is mondta, hogy könyörög érettünk. Senki nem tudta, hogy ez a síró férfi ennek a Marikának a gyilkosa volt. De milyen stram kislány, látjátok, hogy a világért nem engedett, és igyekezett vigyázni a tisztaságára, tehát ugye ezt csak azért mondtam el, hogy milyen nagyon fontos, hogy a maszakos Júci meg a Lekvár Peti, azok tisztességesen éljenek, és egymás testét is tiszteletbe tartsák. Szépen öltözzél, nem kihívóan. Ezt így is tudod, mit jelent. Akkor jön a 7.-8. parancs. 7. parancs azt jelenti, ugye, hogy ne lopj. A 8. azt jelenti, hogy ne hazudj.
ezek jellemdolgok. Egy kisfiú már olyan kis hetedik, vagyis negyedikes, ötödikes lehetett, édesanyjával előbb elment nyaralni a nagymamához vidékre. A nagymamával egyedül volt, nagypapa meghalt, és a kisfiúra vigyáztak azért nagyon, hogy ne csavarogjon, mert ugye az nem jó, hogyha rossz baráttal vagy barátnővel találkozol. Anyukám, apukám, mi ránk is vigyáztak testvéremmel, hogy mi is ne rossz gyerekekkel ne barátkozzunk. Nem is mentünk itt, úgy neveltek, hát nem is érdekel bennünket a ronda beszédű, hogy mit tudom, milyen gyerekek. És akkor a kisfiú egy alkalommal, anya mindig itt a Feri, Feri nem szólt akkor. Feri! És akkor anya kiment, és akkor ugye itt volt ugye a ház, akkor arra ment ki anya, és ott volt így beszügelve egy másik ház, ahol állatoknak volt a takarmánya. Nézi, hát a Feri ott ül a patuskon, és eszik. Egy nagy ág van a kezében, és eszik nagy falatozással, meg köpköd magokat. Hát egy zöld cseresznye ág volt nála, letörve, arról ette a cseresznyét. Azt mondja anya neki, hogy kisfiam, te mit csinálsz? Elkezdte elvégni. Azt mondja, ne tudod, előbb is látom. Mit eszel? Cseresznyét. Így eszed, hogy a ágat hozod. Honnan vetted ezt az ágat? Nagyon a kertéből, éjjel vihar volt és letörte. Nem volt itt semmi vihar. Egyébként is azt mondja, nagymamának piros cseresznyéje van, te még fekete cseresznyét eszel. Honnan vetted? Gyere csak velem a kertbe. Akkor nem viszek be. Nézd meg! Oda néz az anyu, hát lépések vannak a szomszéd kert felé, és ott a kerítésen ugye átmászott, mert valami kéle kis nadrág darabka is volt ott, ugye fönnakadt a kerítésen, és a szomszéd néninek a fekete cseresznyéről letört egy ágat, ami sok cseresznye volt, és azt vitte át, és azt ette. Hát ez biztonság, ugye. Lop, akkor még hazudik is. Tehát ez jelentelenség. Érted? Maszatos ücsélek vár, Peti. És akkor, fiam, azt fogod csinálni, hogy előveszed a kis forró pénzedet a malacból, ki kellett rázni a malacból, tudod, ugye hátra van egy, ahol be lehet azért nyilvásson a pénzt, és akkor átmész a szomszéd nénihez, viszed az ágat, és megmondod, hogy kifizet a cseresznyét. Nem! Micsoda? Mi az, hogy nem? Fogott egy botot anyu, megcsinálta a gyerek, és akkor ment ágat közben, így hátra nézett, hát anyu ott volt. És akkor a szomszédba betöngetett, jött ki a szomszéd néni. Ferikém, mit akarsz? Mi bajod? Ugye, közben lesz, hogy annyi mindent el, aki újra hazudott volna, ugye? Jelen látod. Remélem, te nem vagy hazud. Pláne lopni, elvenni valamit, ami nem a tiéd. És akkor megmondta a néni, hogy meg. Most mit fizetem? És mondja, azt mondta neki, hogy fiam, most nem kell, de olyan buta vagy, most azt letörted, jövőre nem lesz termőág, elég nagy ág volt, a cseresznyefa se nagy. Itt meg van, nézd meg, kilószámra, 10 kilószámra, kértél volna, kaptál volna egy kilót tőlem ingyen, ajándékba. Most mit csumákolsz? Na menj csak haza. És akkor orró lóggal, hogy tudtam mondani, lógó orral ment haza a felsége. Hát most fontos ez. Mindenki úgy figyelje magát, hogy
De ő milyen ilyen tényleg? Ugye, mert aztán, hogyha sok minden butaságot meg, nem tudom, mit gyűjtesz össze, azt le kell raknod előbb-utóbb. Hát biztos jársz rendszeresen gyolni áldozni. Ugye a sátán az nem alszik, érted? Úgy becsap, mint a csoda. Ez mese, de nagyon jó, hogy a gyerek, képzeld el, ami bűnt lehetett elkövetni, ilyen kis hülyeséget, azt elkövette. Az lopott, az hazudott, az mezítelenkedett, az csúnyákat beszélt, nem tudom én, és akkor aztán most a szülei pedig ugye nagyon sokat imádkoztak érte, hogy Istenem, már csak javulna meg az a gyerek. És imádkoztak, és akkor a gyerek álmodott, nagyon nyögött is, apa át is ment, hogy mi van, de látta, hogy verejtékez, és azt álmodta a gyerek, és elmondta, hogy megjelent neki egy szép szőke kis fiú, volt már egy ekkora nagy szőlőfű, ami ilyen nagy szőlőszemek voltak. És akkor azt mondja, hogy egyél, még torkos volt, és neki esett, de látta, hogy minden szemre rá volt írva, hogy torkosság, hazugság, lopás, tehát a bűnnek csúnya beszél. Ezeket mind megette. Nyelte, de nem vette észre, hogy mindegyikhöz, itt a mese részben nagyon jó, mindegyikhöz egy ilyen kis nem látható damil szál volt hozzákötve, és akkor ő negyedet vagy 20 cseresznyét, és 20 damil szál, amelyet kell nagy halakat lehet kivenni, ugye? Azok ott voltak a szájában, erre a kisgyerek átalakult ördöggé, aztán összecsavarta ezeket a szálakat, és azt mondja, hogy ha-ha, gyere a pokolba, ha-ha-ha, gyere! Apa megint átment megnézni, hogy mi baj van ennek? Segítség, segítség! És akkor húzta ott a helyet, számára látta is, hogy ott a pokol, nincs így, és akkor gyere csak, ugye kellett neked, hihi! És akkor meglátta az atyát, a gyereket, a kallat, atya, segítség! Bánd meg a bűnedet, te kis buta! Gyorsan, föloldozlak! Bánom soha többet! És akkor az atya mondja, hogy föloldozlak téged, az a pillanatban az a damil köteg elszakadt, az ördög belebukott a pokolba, ördög megszakadt. Ezt a föl is ígret. És akkor reggel annyi Józsika, igen, máskor 20-szor kellett szólni, Józsikáj már föl, végül egy vödör vízzel lehetett csak kiölteni az ágyból. Te hogy állsz ezzel? Kislányom, kisfiam, légy szíves, kelj föl! Tehát ugye a szófogadás, most rögtön fölugrott, igen. Gyorsan, fogat mosok. Legyen, nem kérek, Anna. Beteg vagy? Nem. Megyek gyógyulni. Begyógyulni. Mert én már volt elszállító, csak elhűlt a rossz gyerekeknek. Rossz gyereke, rossz lányal ne barátkozz, akit itt csak hülyeséget látsz. Tessék szendvicset csomagolni, elment a gyerek, meggyógyult, aztán egész más volt. És a végén el is mondta ezt a kalandát, mert látjátok, anyunak, apunak az imádsága olyan sokat jelentett, ugye, hogy így egy álomban, ugye, ilyen úgy cselekszik, ahogy éppen akar. Tehát ilyen maszatos ügy, Lekvár Peti, ilyen módon kell rendet teremteni magunkban. Tehát akkor most maszatos ügy, Lekvár Peti a hitlétrája, 12 fokú, mert 12 ágazata van ugye a hitigazságoknak. A presszabályrendszer 10 fokú, a 10 parancsolat, látod ezeket is ugye, csak pár történetet mondtam el. És akkor van még, ugye ez olyan, mint hogy van autód, akkor azt megtanulod vezetni, ez a tudás, akkor azt mondja, az úttesten
el kell menned az autóval, de akkor meg kell tartani. Milyen szabály? Úgy van, jó van. Lehet, hogy már van autó. De ha rollerral mész, akkor is meg kell tartani a szabályt. Sőt, a gyalogosnak is, ugye? A kressz szabályt, akkor meg kell tanulnia, mert különben elveszi a jogosítványát, vagy pedig nagyon súlyos baleset éri. És akkor most még van, megáll az autó, képzeld el, ugye életünkben is sokszor leállunk, és akkor nem megy, nincs üzemanyag. Jaj, kifogyott. Nem imádkoztál, akkor sok bűnöd van, nem jártál jól, nincs. Én azt hiszem, hogy ti rendszeresen jártok jól, mert ti már volt első alapodó. Ugye? Így van? Így van? Igen, aranyosak vagytok, szerények, így a jó, igen. Tehát ugye, hogy elmegyek rendszeresen gyónni, hogy a bűneimet megbánjam, és a jó szívűség, tudod? Na, erre is van egy történetként a jó szívűségre. Az meg úgy történik a jó szívűség, hogy abban volt egy-egyke gyerek, Pír, lehetett olyan hatodikos. Nagyon gazdagok voltak a szüleik, hát nem született több, egy gyerek. Aztán volt külön szobája, abban volt minden. Millió játék, csokoládé, akkor technikai eszközök, rádió, ruha, amennyit akarsz, akkor könyvek és a többi. És akkor anyuka, apuka azt mondta neki, hogy jön a karácsony, ide jön egy kisfiú, akik hatan vannak, testvérek és nagyon szegények, és neked most adnod kell valamit a tiédből. Hát olyan önző volt, hogy a világért nem adott volna senkinek semmit. Anya azt mondja, én kimegyek, te pedig bármit, de adnod kell. Kedves mi? És akkor bejött az a nagyfiú, hát nem ugye, olyan nagyszerű volt, mint ő. Azt ott megállt, hát lefajtott helyjel. Na mindjárt, mikő? Ruha, egyszer. Játék, dehogy. Esse. Na végül aztán kintott a szekrény, mert hát muszáj adni, ezt a magat, ezt a... Végre látott alul, hogy jól összegyűrődött, olyan rongydarab félét. Fölemelt, tehát az egy nadrág volt, és a nadrágnak már nem volt se ünnepe, se térke. Tehát annyira el volt használva. Aztán fogta, és akkor odadobta. Ne! Itt van! Köszönöm. Én is hoztam neked valamit. Mit? Azt mondja, tegnap kaptam egy szép új bugyibicskát, ami olyan sok mindent tud. Van ott a három penge, sörhúzó és minden. Így ezt neked adom. Képzeld el, a szegény gyerek rögtön ilyet adott a ronyi helyet. Elment, jön az anya, na mit adtál? Nadrágot. Melyiket? A szekrényből. Lent volt. Istenem, pogány. Hát azt már rongynak akartam kidobni. Most te azt adod ajándékba, és mi van a kezedbe? Micska. Honnan vette? Ez a fiú adta. Nem szigyeled magam. Anya ott hagyta elkeserülni. És akkor kézed el, hogy ez a fiú is álmodott, és akkor azt álmodta, hogy a mennyországra jutott volna, de nem engedték be. Hát ilyen gyerek nem lehet a mennyországba. Viszont látta azt, hogy ott nagy fölvonulás van. A fölvonulásban jöttek a szentek. Gyönyörű, ragyogó öltözetbe, angyalok ragyogtak. Kit ünnepeltek? Kiabálta be. A királyok királyát. Ki az? Jézus. Annyi várta, hogy Jézus is jött. Itt jött Jézus. Ragyogó, minden. Mikor már az ilyen nézett, hát látta, hogy egy
rongyos nadrág van rajta, a királyok királyán, aminek nem volt se ülepe, se térde. Oda kiabált neki, hogy uram, azt mondja, te vagy a királyok királya, hát milyen nadrágot viselsz? Csak olyant, amit te tegnap adtál nekem. Ha nem nekem adtad, nem én voltam. Azt mondja, hogy nem te voltál, mondja Jézus. Megmondta, amikor a földön jártam, hogy amit egynek teszek, a legkisebbek közül nekem teszek. Ha bárkit a testvéreid közül megajándékozol, megsimogatsz, azt neki valamit a fél almádat, csak hogy nekem adod. De ha megrugod, meg aztán rosszat nem tudom, miket adsz neki, akkor nekem adod, és az nekem fáj. És akkor eltűnt az a lálom, ez a fiú is ennek a hatása alatt ugye átalakult, mert a szülei imádkoztak érte. Hát maszatos csucikám, Lekvár Petikéim, akkor maradjatok magaslaton, mert eljutottatok már valameddig, és még magasabbra jussatok, jó? És akkor az mindig boldogatok tesztek, másokat is boldogatani tudtok. Mert aki otthon mosolyog, kedves, kisfiam, kislányom, igen, akkor ezt nagyon lehet szeretni. Így legyen. Tegyünk csak egy picit, jó?